Üdvillő módon mindenkinek! Oliver, egy kedves néző, vásárolt magának egy második invertert, az elsőt is leteszteltük, úgyhogy a másodikat is elküldte tesztre, hogy hozzájáruljon a közösséghez, ugyanis egy erős invertert keresett, 24 voltba gondolkozik továbbra is, de alapvetően látta, hogy a 3500 wattos Vevor az nagyon jól teljesített, a törpe és a magas feszültségű MPPT-s változat is, viszont azt mondta, hogy akkor vágjuk bele, és legyen egy olyan, amilyen még nem volt. Na vágjunk bele! 4000 wattos, 24 voltos Vevor inverter érkezett tesztre. Egy IST-met fogunk bele csinálni, bontatlan egységcsomag, úgyhogy nézzük be, hogy mit kapunk hozzá. Aztán szereljük fel, aztán nyúzzuk meg, de úgy rendesen. A csomagban érkezik egy használati útmutató hibrid solar inverter, tehát ez is egy valós hibrid inverter. Van egy picike csomagunk, konkrétan egy solar plug, ami még itt van benne. Csak ez a solar plug, én szerintem ilyen talált süllyed, ez akar lenni az adatlogger. Ez technikailag pont ugyanaz a típus egyébként, pont mint amivel már találkoztunk többször is. Megdöbbentő a hasonlóság. Némi kis tipli, kisen nyitom feleslegesen, és maga az inverter. Nagyon kis dizájnos inverter, mostanában mindegyiknek úgy szépen le van kerekítve az eleje, ez ugye az új dizájn, vannak azért még szögletes modellek is. Alól rögtön kapunk ugye egy akkubemenetet, napelembemenetet, hálózat be, hálózat ki, és még a second output is fel van rajzolva, hát nem tudom, hogy rendelkezik-e vele, de helye nincs neki. Pici kis biztosíték, 2 földelőcsavar, 2 ventilátor, jobb oldalon találunk RS232-t, RS485-öt, száraz csatlakozót, kibekapcsoló gombot, bal oldalon csak adattábla, szép nagy szellőző egyébként, tetején semmi, ugyanis külön jár hozzá ez a kis fémecske, és ugye erre kellene felakasztani. Hibrid Solar Inverter modell GD5548JMH 4000 wattos, -10-től 50 fokig, 24 volt DC 165 ampere, meg kell kínálni akkuval, 230 voltos kimenet, 17,4 ampere, 100 amperes beépített töltő, 27 voltos névleges feszültséggel, AC oldali bemenet 29,1 ampere, kifele nem mehet annyi, a kimenet az továbbra is csak 17,4, napelem oldal 5000 watt, 60-tól 500 voltig működik a MPPT, de egyébként, hogyha azt akarod, hogy jól működjön, 300 és 400 volt közzé tedd a feszültséget. 500 volt maximum természetesen. Pár csavart eltávolítva láthatjuk a bekötéseket. Konkrétan itt lenne ugye a hálózat bemenő, hálózat kijövő, és van másodlagos kimenet. Hát azt mondjuk, hogy hol hozott ki, ez egy jó kérdés, de van, az a lényeg. Felirat ide belőle nem jutott, szóval nagyon-nagyon óvatosan egyébként, bár itt meg van feliratozva, hogy bal oldalt a fázis, jobb oldalt a nulla, és mindenfele úgy van, hogy ne cseréld össze még véletlenül se. Napelem oldalra is csak egy sima kis csoki jutott. Itt is csak kívül van megjelölve, hogy bal oldalt a pozitív, jobb oldalt a negatív, bár ott a szálnak a színeiből is rá lehet jönni. Amennyiben látja a kamera, látszik, hogy bal oldalt van a piros. És meglepetés, sarus csatlakozás lehetőség mellette egy szép nagy biztosítékkal. Nem zöld a nyák, hanem piros, ami semmit sem jelent egyébként, de pici változást vittek bele. Fölkerült az inverter a falra, megtörténtek a bekötések, az egyszemvérőt azt most ne nézzed, ugyanis ott kapott egy másikat, közvetlen a házra. Tehát bemegyen a fázisunk, nullánk, kijön a fázis a nulla, napelem oldal mondjuk úgy, hogy rendben van, de túl vastag vezetékkel azért nem menjél oda, tehát nehogy valami 10-es vezetékkel jöjjél le a tetőről, mert akkor az probléma lesz neki. Vagy legalábbis le kell suhorítsad a keresztmetszetet. Akku oldalon viszont van probléma. Jó, oké, hogy egy kicsit overkill ez a
nagy-nagy-nagy sarú egyébként, de azért 160 amperről beszélünk, tehát legalább 235-ös vezetéket be kell vinni szigorúan. Tehát nem lesz olyan pici ez a sarú, mint ahogy azt ők elképzelték, és csak egy szivacs van közte. De éppenséggel meg lehetett oldani, maradjunk annyiba, tehát nem lehetetlen. Akku oldalon kapott egy olyan akupakkot, ami bírja a terhelést, tehát 460 Ah névlegest kötöttem rá konkrétan. Most így BMS nélkül, mert át kellett alakítsak csak egy 48 voltos akupakkot ahhoz, hogy legyen honnan venni megfelelő ampert. Természetesen kiszolgáló inverterünk ott van fent szépen a falon. Nézzük akkor az első indítást. Kezdek a kondenzátor előtöltéssel. Kérdés volt egyébként, hogy miért kell előtölteni a kondenzátort. Az az egyik ok, amiért elő kell tölteni, hogy a kondenzátornak nagyon kicsi a belső ellenállása, azaz nagyon nagy áram tud bezudulni rövid időre. Rövid időre azt értjük, hogy ilyen millisekundumok, de borzalmasan nagy áram tud bemenni. A másik, hogyha véletlenül felcseréltem a polétást, akkor csak az izzó fog folyamatosan világítani, és nem igazán akar feltöltődni a kondi. Mivel, hogy itt nekünk nem világít semmink, és szépen töltődik, az azt jelenti, hogy nem csináltam semmilyen hibás kötést. És ugye kitérhetünk még arra, mivel kérdések jönnek sokszor, csak akkor ha most nézi az az úr is a videót, mivel én nagyon sokszor nem saját inverterrel dolgozok, nem engedhetem meg magamnak, hogy tönkre tegyek valamit, csak úgy azért, mert benéztem egy-két szálat. Ha a sajátom lenne, természetesen akkor teljesen más. De ez nem a sajátom, tehát ezt egy néző küldte, magának vásárolta, tehát itt 200%-osan vigyáznunk kell az inverterére, vagy bármilyen más dolgára, amit vásárolt, és elküldött tesztre. A teszt az más kérdés, mikor ráhúzzuk a kompresszort, mert az egy megint másik kérdés, de ezekre a körülményekre, a bekötésekre, a stb. Nagyon-nagyon vigyázni kell. Ez nagyon-nagyon fontos. Felment a feszültségünk, felkapcsolhatjuk gyakorlatilag a biztosítékot, és akkor megnézhetjük az első indítást. Milyen ismerős kijelző. Mintha csak a 3 kW-os látnám magam előtt. Némi kis idő eltelte után egyszer csak elindul az inverter, türelmesnek kell lenni. Ott is van a 230 egyébként. Első körben azt mondom, hogy némítsuk le a készüléket. Egyáltalán nem idegesítő, nagyon szépen sipog, de meg leszünk nélküle is én szerintem. 18-as menüpont egyébként. Most visszamehetünk a menübe, és csináljuk meg az alapbeállításokat. SUB módban lennénk. Most SBU, SUB. 2 módban mindösszesen. Átteszem akkor SBU-ba egyúttal. 60 amperes a töltő áram, hát ezt felvehetjük egyébként nyugodtan 100 amperre, minden probléma nélkül, ha engedi. Annyit kibír az akupakkom, APL üzemmódban maradhatunk, egyedül van a készülék, akku típusa, jelen esetben user lesz, de megnézzük, hogy mi van még, Lithium A, Pilontech, valami akármi, Grovat, Lithium B, Lithium C, Felicity, és visszaértünk az AGM-hez. Maradunk a userbe, ugyanis kommunikációt nem támogat az akunk, és én usert adtam meg egyébként, de nem engedte beállítani. De miért nem engedted? Vissza egyet, mondom user. Oké. Marad így, marad így, marad így. 230 volt, hát lassú tudjuk állítani. Engedi. 220-ra leveszem. Hát csak kilépek. Le is esett 220-ra azonnal. Szóval tehát menet közben lehet állítani. 16-os menüpont, Solar No Utility. Én azt mondom, hogy akkor Only Solar legyen. Beep off. ESP-t már állítjuk azonnal át, rögtön. Ez a kijelzőre vonatkozik egyébként. Háttérvilágítás marad. 22-es marad, bypass disabled, az nem kell nekünk, és itt van nekünk a cut-off, 22 volt. Végül is, most belefér a 20 volt is. Maximum feszültség 28,2.
22. Ez teljesen jó. Zsebtöltés és 27. Ezt akkor viszont vesszük feljebb. 28,1. Ez nekünk teljesen jó lesz. És itt van a cutoff, 21 volt. Ez teljesen jó megint, mert 20 voltig mehetünk akár. 4,5 kilowatt. Hoppá. Hoppá, hoppá. Ez ismerős. Vajon 4,5 kilowattig ki lehetne hajtani? Ez érdekes lesz, de nem baj. Be vagyunk állítva. Szóval per pillanat én azt mondom, hogy nézzünk egy kis önfogyasztást idézőjelbe. Egyrészt kapcsolok egy hálózatot, amit ez az inverter fog biztosítani. SBU módban vagyunk, nagyon-nagyon fontos. Mindjárt meg fog érkezni majd a hálózat. Ott is van. 228 volt, tehát ezért állítottam le 220-ra, hogy lássuk mindig, hogy milyen üzemmódban vagyunk. Lekapcsolom a biztosítékomat. Amint az látható, azt mondja, hogy majdnem 2 ampere az üres járati felvétel, de valamivel alatta vagyunk azért. Jelen esetben ugye nincs napelem oldal. Kapcsolok napelemet. Egy 360 voltos stringet kap. Akut nem nagyon fog tölteni én szerintem, mert ez teljesen tele van. Igen, határozottan elkezdte használni a napelem oldalt. Itt látható is, hogy szépen mocorog a mutató. De akuból folyamatosan vesz egy kicsit. Tehát hiába ott van a napelem oldal, egy picikét vesz belőle. Egy ilyen fél amper forma. Ugye 1 rublika mindösszesen. Hálózatunk még nincs felkapcsolva. Adok neki AC-int. Ha adok neki AC-int, akkor onnantól kezdve hatásos, majdnem 5 watt. P pozitív természetesen, de most SBU módban vagyunk. Itt is vissza tudjuk igazolni ugyanezt, és meddő sincs. Tehát mindaddig, ameddig SBU módban vagy, addig nincs meddő. Ez nagyon-nagyon fontos. Tehát itt látható egyébként, hogy ott van a hálózatikon, nem használjuk, csak rendelkezésre áll. Hálózatból jön 227 volt körüli, 220 a kimenő. Innen is tudod, hogy SBU módban vagy. Átmegyünk akkor, sőt nem megyünk sehova, maradunk így. Lekapcsolom a napelem oldalt, hogy legyen este. És hálózat jelen van továbbra is. Én úgy látom, hogy majdnem 2 amperre visszaszökött egyébként a üres járat, tehát a terheletlen. Hálózatból 4,8-4,9. Meddő továbbra sincs. Most megyünk át akkor SUB módba. Azt mondja, hogy egyes menüpont, SUB, elmentjük. Oké, este van, és van hálózat. 5,6 wattot mond ez a kis mérőke. P pozitív, mindvégig. És ebben az esetben már van meddő is, amint látjuk, ugyanis majdnem 1 amper csordogál, de csak 5 watt a hatásos. És egyébként továbbra is használja az akut is, úgy, hogy jelen van a hálózat. Adjunk napelemet. Lássuk, mi történik. Mi csak most vette észre. Még nem használja. Na, most kezdi használni. Mocorog a mutató. Újra fél amper. P pozitív. 5,86 hatásos. Meddő továbbra is megvan. Tehát jó hír, folyamatosan nem táplál be. Tehát most SUB módban vagyunk, rendelkezésre áll napelem, és rendelkezésre áll hálózat is. Bocsánat, valami történt. Egy picikét elkezdett itt valami itten zümmögni az inverterbe, és megjelent egy P-. Tehát itt valamennyi kis hatásos, itt úgy látom, hogy visszamegy, és megnőtt egyébként a meddőnk is. 1,65 amperre. Ez az igazán furi egyébként, hogy
Alapvetően nem áll le az az inverter, de az óránkat azt a P-ba tartja. Na várjunk egy kicsit csak. Ott van, P-. Semmit nem változtattam a setupon, továbbra is rendelkezésre áll napelem, rendelkezésre áll hálózat, 1,66 ampere, tehát van meddőnk is, van egy kis negatív energiairányunk is továbbra is, nem akar elmúlni. Mindjárt, hogy a sorozatszám elmúlik, meglátjuk, hogy ott van-e még mindig ott van. Azt mondom, hogy próbáljunk meg elindítani valami kis fogyasztót. Hogyha ő is úgy akar... Ja. Így nehéz lesz, igen. Elindítok egy fogyasztót. Ugye a hálózat támaszkodott, és elkezdte szépen a kiegészítést. 88 watt egyébként, ami jön a hálózat irányából, hatásos. Van meddő is továbbra is. És elmúlt egyébként a P negatív. Tehát egy ilyen 550 wattos kis fogyasztót indítottam el. Ott is van, 550 watt körül fogyaszt. Tehát működik a kiegészítő mód. De mi történik, hogyha én most ezt megállítom? Már előre félek gyakorlatilag, hogy már P- dobott, amikor nem volt rajta semmi fogyasztó. Nem történt olyan nagy rugás egyébként, mert még nem állt meg az inverter. De arra, hogy azonnal visszamegy P-ba. Tehát itt valamit túltoltak. Nem tudom, hogy ezen lehetne valahogy állítani, vagy nem, de akkor menjünk tovább egy kicsit. Elindítok egy ilyen körülbelül 600 wattot. Ez egy kerámia. Először picit többet vesz, aztán kevesebbet. Továbbra is kiegészítőben vagyunk. Ez a stabil 80, majdnem 90 watt jön a hálózat irányából. P pozitívba kerültünk egyébként. Hát ugyanazt látjuk mindenütt, akkor én egyel feljebb kapcsolok. Ja, lejjebb kapcsoltam, bocsánat, de nincs visszarúgás. Egyel feljebb kapcsolok. Picivel többet vételezett a hálózatból. És most kevesebb kell. Tehát nagyobb fogyasztó esetén jobban működik a napelem, tehát nagyobb teljesítményt hoz be. Mert már alig 60 watt környékén vagyunk. Itt is természetesen. És P pozitívban vagyunk. Na most akkor elindítok még egy fogyasztót. Megint a hálózathoz nyúlt. És ledolgozta. Ez a 60 watt form, ez folyamatosan jön a hálózatból. Tehát akkor van P-unk, hogyha semmi fogyasztó nincs az inverteren. Tehát ha csak üresen lóg az inverter. Na most akkor megállítok egy hősösit. Így nincs is gond. Megállítok még egyet. És nincs is gond. Ilyenkor lesz a gond egyébként, amikor megállnak a dolgok. Mert akkor vált át P-ba. De pont ott volt a sorozatszám, úgyhogy elindítom már akkor. Tehát P pozitív, most megállítom. És valamennyi idő P negatív. Tehát ha semmi fogyasztó nincsen rajta, akkor P-ba vágja az órát. Zavaró egyébként, mert nem olyan jelentős mennyiségű rugás, mint ami szokott lenni, mert az invertert nem állítsa meg. De megnézhetjük egyébként, hogy reagál a dolog, hogyha mondjuk elindítok így, vagy mennyi is ez, 1,7, megvárjuk, hogy stabilizálja magát, de legalább 1,6 kW meg fog maradni mindenféleképpen. 60 pár watt jön a hálózatból, csak most hirtelen megállítom ezeket, mintha egy fűtőszál lenne. Na ebben az esetben azért már mégiscsak jelen van itten a 8-as kódunk. Tehát egy nagyobb fogyasztó megállásakor csak ugyanaz történik, mint ami szokott, továbbra is. De az érdekesség az az, hogy nézzük csak meg. Most éppen a hálózatból veszünk egy csomót, 1600 wattot, szinte mindet.
Még a napelem oldalunk nem dolgozik semmit. Na? Nincs kiegészítés? Vagy mi helyzet? Na most kezd valamit a napelem oldal dolgozni, most kezd röcögni itt a mutató. Még mindig nem dolgozik semmit, még mindig minden a hálózatból jön. De van egy kis hatásszünete, ameddig ő elkezdi használni a napelemet. Akkor azért van a P-nak is egy kis hatásszünete, én szerintem, mert addig nem használja a napelemet, amíg pozitívban van. És ahogy elkezdi használni a napelemet, egy pici jut vissza is, de nagyon-nagyon kevés egyébként, szinte már mérhetetlen kategória. Most kezdte el használni a napelemet, ott is látjuk egyébként, hogy elkezdte használni a napelemet. Na ez érdekes. SBU módban vagyunk, nézzünk akkor terhelhetőséget. Én most felkapcsolok egy nagyobb fogyasztót. Úgy hirtelen. Látszott, hogy akkora támaszkodott, és szépen beszáll a napelem oldal is. Jelen pillanatban ez most egy ilyen 3 kW forma. Így megjön a hangja azonnal. Egyébként egész csendben van az inverter, ebből a szempontból nagyon jó. De ha 3 kW-tal elkezd el fogyasztani, akkor azért már megszólal. Ebből, ha elindítok, azt mondja, hogy 1-2, mondjuk 2-es állásba teszem. Itt egyébként a bridge mode be van kapcsolva, azért nem látjuk a rendes ampert. Akkor már ott tartunk, hogy 4,2 kW saját bevallása szerint, és egyáltalán nem pityerek, hogy ez sok vagy valami. Minden probléma nélkül működik. Akkor azt mondom, ebből egyet visszább veszek. Az 3,6. Még egyet. Jó. 3,6. Kapcsolok fel még egyet. 4,12. És akkor most ráadom az utolsót is. 4,6 kW és semmi hibajelzés, hogy öregem, ez sok vagy valami? Na azért itt vannak ezek a dolgok alapvetően ilyen kérdések, hogy csináltak egy egész jó invertert, és aztán firmveresen ugye elrontották a hálózat részét konkrétan. De egyébként 4 kW-os inverter, 4,6 kW-tal minden probléma nélkül, egy szemhibajelzés nincs, se egy fault. De napelem oldalunk is van, nagyon fontos, hogy van napelem oldalunk is. Várok itt egy kicsit, mondom, hátra megjelenik egy hibajelzés, de nem fog kint szerintem. Na, ebből a szempontból nagyon-nagyon kircsi. Kicsit azért lejjebb veszünk magunkból. 3,5 kW. Napelem oldal is megy. Még kikapcsolunk egy kicsit. Meg még kikapcsolunk egy kicsit. Jó. Akut annyira nagyon nem töltögetünk. Csináljuk akkor most meg azt, hogy tehermentesítettük a napelem oldalt, hogy ezt lekapcsolom. És nézzük meg csak akuból mit szól hozzá. Tehát menjünk egy 3 kW-tal kapásból. Minden probléma nélkül. Egyébként ez azért már 100%-on van 3 kW-on is egyébként ez a kijelző itt középen, de 4,5 kW-nál még minden probléma nélkül ment. Akkor adjunk rá, azt mondja, egy ilyet. Hoppá, itt már azért van baj. Itt már rögtön szól, hogy öregem, azért vegyél már vissza magadból. Na, visszavettem 3,6-ra, és akkor megpróbáljuk egy picivel 4 kW fölé vinni. Tehát 4,1. Hát ez tartja minden probléma nélkül. Tehát akuból kicsit érzékenyebb azért, de ha van napelem oldal, hát akkor nem foglalkozik vele. Igazából a 4,5 kW-ot is viszi minden probléma nélkül. Nagyon fontos, ezek ombos, tehát rezisztív fogyasztók, tehát itt most ugyanannyi a kilowatt,
pont mint a voltamper, tehát megegyezik, itt nincs meddő, de egyébként nagyon szépen megy, hát ilyenkor már azért van hangja, de mégiscsak túlhajtottuk a 4 kW-on, szóval lehet is. Hát ez meg lehet neki bocsátani mindenféleképpen. Hát jó, az akut azt kicsit gyepáljuk, az igaz. De ha bírja, miért ne? Sőt, adok neki napelem oldalt. Hát nézzük, hogy változnak itt meg az arányok, hogyha elkezdi használni a napelemet. Na most kezdte használni a napelemet, és akkor itt, ahogy nő az amper, ott úgy csökken. És szépen óvatosan találja a munkapontot. Na, ez dicséretes egyébként. Tehát 4 kW-os a fogyasztásunk. Na várjál. Azt mondja load 4,12. Output 3,65. Jaj, de ez a napelem oldalra volt. Jó. Nem szóltam, ez a napelem oldalra vonatkozik, tehát ennyi jön a napelemből. Batériából még veszünk 25 ampert. És akkor szépen számolja egyébként a wattórákat is, meg a kilowattórákat is. %-os a terhelésünk. 4,1 kW-on 91%. Menj már! Mekkora már ez ég! Inverter oldalról nagyon jól megcsinálták, azt kell, hogy mondjam. Ez már most nagyon tetszik. Nézzük a penrelé meglétét. Mérek egyet a védő és a nulla között. 132 volt. Akkor mérünk egyet a védő és a fázis között. 90 volt. És akkor mérhetünk egyet egyébként a nulla és a fázis között is, bár annak úgy sok értelme nincs, mert tudjuk, hogy 220 kell legyen. És természetesen ebben az esetben SB üzemmódban vagyunk, ugyanis ez a lényeg. Ekkor derül ki, hogy van-e penrelénk, vagy nincs. Hát azt tudjuk csinálni, hogy összekötjük ugye itt a nullát a védővel, de ezt csak akkor tudod megtenni, hogyha nincs hálózatra kötve. A jel tökéletes. Teszek rá kis terhelést, mondjuk egy ilyen 3 kW-ot. Én úgy látom, hogy minden probléma nélkül tartja. Csak akuból megyünk, nagyon fontos, tehát nincs napelem segítség. Nézzük akkor, hogy kapcsolok itt neki egy fogyasztót még pluszba. Még mindig tökéletes, tehát be sincs törve se a teteje, se az alja. 3,6 kW-nál. Kapcsolok még egyet. Ugye így 4 kW fölé megyünk, és még mindig tökéletes. Szóval ez így nem rossz, maradjunk annyiba. Igen, bizony, csak a kuból. Minden probléma nélkül. Nézzük újra. Itt talán nem tükröződik semmi benne. Megpróbálja összegyűrni, de az inverter ott van a szeren. Nézzük csak meg, hogy ha adunk neki napelem segítséget, akkor fog-e valami változni, csak a kíváncsiság jegyében természetesen. Azt nem akarom egyébként, hogy így hirtelen rátegyünk még vagy 8 kW fogyasztót, és úgy beindítani a kompresszort, mert annak úgy nem lenne úgy értelme. Azt viszont meg akarom nézni, hogy valóban működik a napelem oldal, tehát hogy jön be onnan teljesítmény. És akkor nézzük meg most napelemmel együtt is. Ugyanolyan, mert ugye a akkura támaszkodik legelőször, nem a napelemre. Maradjunk annyiba, hogy hibátlan holmi. Összességében szigetüzemi feladatokra az inverter tökéletesen alkalmas.
nagyon jól terhelhető, napelemmel még jobban terhelhető, 4 kW-ot minden probléma nélkül egyébként. Hálózat oldallal én szerintem vannak gondok, de én azt javaslom egyébként, hogy mindenki a saját országa szabályai szerint tartsa be a szabályokat, ha akarja természetesen, ha minden áron össze akarja akasztani a bajuszt az áramszolgáltatóval, hát akassza. Én nekem aztán teljesen mindegy, hogy ki mit, hova köt, vagy nem köt. Csak megnéztem, nagyon köszönöm szépen Olivernek, hogy elküldte az invertert, és hogy megnézhettük, és hogy láthatjuk, hogy milyen tökéletesen működik egyébként szigetüzemű módban, mint ahogy ő is fogja majd használni. Ezzel lehet bármit csinálni szó szerint. Óriás kompresszort indítani, hegeszteni, mindent is csinálható. Sok napelemet lehet rákötni egyébként, hát az 5 kW-ot azt illik betartani egyébként. Én tettem rá jó sokat alapvetően, szóval nem csak 5 kW-ot kötöttem rá, de megadtam neki a normális munkapontot, amint láttad, és ilyen 15 amper fölé én nem láttam menni az ampermérőt, szóval nagy valószínűséggel valami áramkorlátnak is lenni kéne benne, de inkább ellenőrizze, mielőtt ráköt úgy hirtelen, vagy mit tudom én, 13 kW-ot. Az a biztos. Tehát úgy egyes évek kösd ráfele, és akkor ha azt látod, hogy túl sok akarod bemenni, akkor inkább korlátozd, vagy valamit csináljál, vagy tájold el, vagy ilyenekre gondolok konkrétan. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, teljesen ingyen van, és ha akarsz még ilyen tartalmakat látni, nézz vissza később is, ugyanis lesznek még sok-sok tesztek egyébként, nem csak inverterek, akuk is lesznek egyébként, mindenféle fajta, szó szerint. A következő videóig is, csá!